Sziasztok! Beregszászi nyúltenyésztő vagyok. A mai videóban egy rövid helyzetjelentést szeretnék nektek tartani. Ugye többen kértétek, hogy ezt legalább 2 havonta egyszer tegyem meg, hogy hol állok, hol tartok a nyulak tenyésztésében, illetve a gazdaságomnál. 2024. október 19-e van, és hát elsősorban arról szeretnék beszámolni, hogy készülök fel a térre. Ugye ez nyulak a gazdaság tekintetében is, hiszen, mint tudjátok, a térre készülni kell, tehát nem lehet csak úgy nekifutásból neki szaladni, és aztán lesz, ami lesz. Először is, ha új vagy a csatornámon, akkor örülök, hogy itt vagy, és fontos az, hogy minden olyan kérdésre itt választ találsz, ami a nyúltartás, nyúltenyésztés nehézségei, szépsége, betegségeivel kapcsolatos. Én hiszem azt, hogy sok olyan infót tudok nektek elárulni, vagy megosztani veletek, amivel esetleg még nem találkoztatok. És ez bízok benne, hogy segíti majd a ti állattartásotokat is, hiszen nem mindegy, hogy a saját kárán tanulja meg az ember ezeket a praktikákat, vagy esetleg tud előre informálódni, és hogyha informálódott, akkor ezeket a problémákat előre el tudja kerülni. Kérlek, iratkozz fel a csatornámra, ha még nem vagy tag, és az lenne, főleg ha még nem vagy csatornatag, és az lenne a kérésem, hogy ha nem okoz problémát, akkor légy csatornatag is, ezzel támogasd a munkámat, hiszen egy kávé árából már, vagy egy fél kávé árából elősegíted a következő videóknak az elkészülését. Még egy fontos dolog, bízok benne, hogy nem fogtok érte megharagudni, de mivel már több mint 3000 csatorna tag van Isten kegyelméből feliratkozva, és rengetegen kerestek meg privátba, tehát főleg Facebookon írtok, vagy pedig telefonon hívtok, és különböző kérdéseket tesztek fel. Én ezekre eddig igyekeztem mindig hiánytalanul válaszolni, ahogy az időm engedte. Viszont sajnos nekem is az időm véges, ezért kérem a megértéseteket, de mától csak azoknak a csatornatagok, csak azoknak fogok válaszolni a kérdéseire, azoknak a megkeresésekre, akik a csatornának a tagjai is. Ezt ténylegesen egy jelképes összegért már meg tudod oldani. Jó, de folytassuk tovább. Tehát a felkészülést először is azzal kezdtem, hogy beszereztem a megfelelő minőségű lucerna szénát. Itt látjátok is, nem tudom mennyire adja vissza a videó, de ez teljesen zöldön száradt lucerna szénáról beszélünk. Itt most jelen esetben, ha minden jól megy, még egy 80 bál széna van, és 15 bála szalma. Látjátok, a hely nincs tele, bőségesen van még hova pakolni. Még ha az időjárás engedi, lesz még egy kaszálás, azt nekem ígérték, tehát egy ilyen 30 bál, úgyhogy nyugodt szívvel neki fog tudni akkor indulni a télnek. A fából is sikerült mindenféle hulladékot összevágnom, régi ketreceket, illetve az építkezéskor, amik felgyülemlettek különböző hulladékok, az szintén, illetve vásároltam tűzifát is. Ugye a háborús helyzete való tekintettel erre muszáj, hogy felkészüljünk, hiszen akár áramkimaradások vagy gáz szüneteltetés is lehetséges. Az állományomnál sikerült egy frissítést végrehajtanom, ugye megkezdődtek az őszi pároztatások, ez a korábbi videóban már tájékoztattalak róla titeket, illetve egy külön videóban megmutattam az eladó nyulaimat is. Lényegében annyi történik, hogy most, ha minden jól megy, kaptam egy szervezettől megint egy lehetőséget. Tőlem fogják megvásárolni a nyulakat, tenyésznyulakat. Ha minden igaz, akkor ilyen rászoruló gyerekeknek a számára, akik általában olyan helyen élnek, tehát itt Kárpátalján, vagy falun, vagy pedig olyan helyen, ahol a városon is, de van lehetőség nyulak tartására, és ezek a gyerekek fognak kapni egy jó minőségű, csúcs-szuper pannonfehér tenyésznyulat. Nagyon örültem a megkeresésnek, mikor engem választottak, hiszen ezáltal is elismerik ezeknek a nyulaknak a minőségét, hiszen
és főleg azt is, hogy ugye ezekhez nem kell olyan hatalmas nagy szakértelem ezeknek a tartásához. Nézzétek, milyen gyönyörűek. Most nem azért, de ténylegesen színhús az egész. Jó, úgyhogy talán támogatni is lehet ezt a lehetőséget. Hogyha ti is szeretnétek egy ilyen támogatást, bárkit is, akkor keressetek meg privátban, megkérdezem a szervezetet, hogy milyen számlaszámra lehet ezt esetleg, ha valaki szeretne utalni nekik, hogy több ilyen gyerek legyen támogatva. Ezt természetesen utána tudtok majd nézni az egész programnak, illetve ha minden jól megy, akkor az átvételről hivatalosan is lesz sajtóvideó feltéve és sajtó készítve itt én nálam. Hát ezeket a nyulakat, ezekből fognak most 18 darab nőstényt és 2 darab bakot, ha minden igaz, elvinni. És ha megkérnek, akkor természetesen be is pároztatom őket, az teljesen díj- és bérmentesen, mert tudom, hogy jó helyre megy. És ami fontos, természetesen én is jelentőset engedtem ennél a mennyiségnél, illetve a program miatt, hogy kikhez megy az árból, így mindenkinek megéri, tehát én örülök, hogy egy ilyen jó ügy mellé felkértek engemet, hogy álljak be. Na szóval, jelenleg akkor, hogyha ezeket elviszik, akkor hozzávetőlegesen egy ilyen 40 darab tenyésznyulam fog maradni. Itt már megkezdtem a nőstényeket pároztatni, itt láttuk most 2 pannonnyulat, ugyanis német óriásoknál, majd akkor kerülnek át ebbe a ketrecbe a német óriások, hogyha ugye ezek le fognak itt fialni, a nőstények. Most őt várom legkorábban, ennek a nyúlnak a fialását. Ő most egyelőre, mivel vedlik, elkezdett tovább vedleni, nem tudom miért, ő most kiesett a tenyésztésből, illetve nézzétek, tehát befogok a tenyésztésbe 2 ilyen német óriás nőstényt is. Megmutatom nektek. Lehet, hogy fülbe nem a legtökéletesebb, de minden másba, formában és szőrzetben viszont tökéletes a nyuszi, úgyhogy szeretném ezt a vérvonalat továbbvinni. Ott egy másik, ott a párja. Ő is egy német óriás, súlyban jelenleg 7 kg felett járnak, 7 kg 20 deka körül, tehát megfelelnek a standardnak, és nagyon jó vérvonalból vannak, tehát szeretném mindenképpen, hogy legyenek tőlük fiatalok, kicsik. Már dobog is, tetszik neki a napsütés. Jó. Ugye most volt egy nagy takarítás, bizonyára észreveszitek, hogy szépen tisztán vannak tartva a ketrecek. Hát rengeteg időt és energiát elvisz ezt folyamatosan csinálni. De na, én úgy gondolom, hogy az állatok megérdemlik. Megvan a készletezés is, ugye folyamatosan készletezek, mindig van itthon táp, ez már a fűrjeknek táp, ott a nyulaknak táp, van a tyúkoknak egy kis tojótáp, ugye keverek nekik, és folyamatosan most is tojnak. Ezzel etetek, még mielőtt valaki azt mondaná, hogy műanyaggal etetek, tehát nézzétek meg, ez tengeri, buza, tritikálé, zab, illetve 1/3 rész, vagy még annyi se tojótáp, tehát ezeket kapják a tyúkok rendszeresen. És hála az úrnak tojnak is ilyen napi szinten 15 tojás, 20 tojás, 30 tyúktól gyönyörűen megvan. A zabot is elkezdtem most már felhasználni innen az etetőből, mivel hogy látjátok, milyen gyönyörű zabot sikerült kerítenem? Mivel sajnos már az egerek elkezdtek lassan, de biztosan megjelenni, ezért folyik az egér írtás is. A fűrjeket kiköltöztettem a tyúkoktól teljesen, ugye erről egy külön videóban szóltam. Sajnos még itt a madarakkal vagyok problémába, a verebekkel, úgyhogy jövőre mindenképpen tervezem ezt teljesen. Igen, lett egy ilyen féleresz még itt építve, ezzel jobb lesz a tyúkoknak is, akár esős időben nem áznak, illetve az egészet be fogom hálózni, ezt az egész területet, és védeni fogom a madaraktól, mivel hogy nem olyan rég, kb. Egy hónappal ezelőtt megjelent a tyúkokon a pestis, nem is himlő, bocsánat, nem pestis, hanem himlő, az állatorvos így azonosította be.
kaptam hozzá megfelelő gyógyszert, illetve kenőcsöt, így ki tudtuk kezelni a tyúkokat vele, illetve megjelent aztán szintén a verebek hozták be, megjelent a tyúktetű, azt szintén leszórtam, de hát látjátok, hamut van abba az edénybe, meg por, ilyen homok, és abba fürdenek naponta rendszeresen a tyúkok, hiszen a tetűt az szinte lehetetlen, ahol megjelenik maximálisan 100%-osan kiírtani, illetve rengeteg odafigyelés kell hozzá, de hát igyekszünk. A kert az most már ugye őszre lesz felkészítve, nem sokára ez le lesz szépen az egész darálva. Van egy ilyen daráló traktor után kötő ilyen kis akármicsodája a szomszédomnak, aki majd ledarálja ezt az egész kertet, és felkészítjük a térre. Ha sikerül, akkor őszi szántás is el lesz végezve, sokkal jobb minőségű lesz a föld. És most szeretném még így a nyulakon kívül megmutatni a gazdaság többi részét, ugye a fűrjeket. Ugye keltettem a fűrjekből, hát most már a 8. keltetésnél járok, ami azt jelenti, hogy most tettem be, most 8-adjára, de még nem kelt ki, fognak kikelni a kis fűrjek. Na most érdekes módon oda költöztettem abba a garázsba a fűrjeket, amit eredetileg az autónak szántam, de szükséghelyzet miatt mégis ide kerültek be, és ugye ide kerültek, rögtön kapcsolok fényt, ide kerültek azok az új ketrecek is, egy még üres, amiben ugye további fűrjeket tartok. Ők nagyon szépen tojnak nekem, folyamatosan most már azért ilyen csapzottak ugye a kakasok miatt. Most már lassan, de biztosan fogom a kakasokat kifele költöztetni tőlük. Pontosabban fogom szépen lefele vagdosni, hiszen nem akarok majd csak tavasszal újra tojást betenni a keltetőbe. Nincsenek zsúfoltan, 30 fűrre van ez a ketrec kitalálva, úgyhogy sokan volt olyan információ is a korábbi videóm alatt, hogy lehet így tartani fűrjeket. Hát nézzetek utána, ez nyugodtan 25 darab van, tehát nincsen 30, úgyhogy 5-tel kevesebbet tartok bennük, mint amit a nagykönyv ír. Úgyhogy erre is odafigyelek, de még ezen is csökkenteni fogok, lecsökkentem 20 darabra. Itt azért tettem be ide a garázsba, hogy legyen folyamatosan tojás, illetve hogy ne kapják el a tyúkoktól a tetűt, és hát hogy elég melegbe legyenek, hiszen a garázs az le lett aránylag elég jól szigetelve, bár még vannak hiányosságok, amit még meg kell majd csinálni, de remélhetőleg most lesz egy pár szabad napom novemberben, és akkor utána tudok vele foglalkozni. És ugye itt vannak a további kicsi fűrjek, hát itt a 7. keltetésből valóak, ők még lassan növekedésben vannak, ők még a melegben lesznek, egy infralámpával világítok nekik, csak most kinyitottam az ajtót a szellőztetés véget, hogy egy kis napfény, napsütés is bejöjjön, hiszen eddig ide sütött a nap. Hát jelenleg itt tartok, a fűrjekkel vannak konkrétan tervek. Célom az, hogy a későbbiekben, ha lesz rá igény, természetesen ezt az igényfelmérést most szeretném a tél folyamán elvégezni, tehát ha lesz rá igény, akkor szeretnék egy ilyen, hogy napi 300 darab fűrtojásom legyen, tehát egy olyan mennyiségű fűrjet, tojófűrjet tartani, és ebből a tojásból szeretnék minőségi fűrtojásos tésztát előállítani, száraz tésztát, tehát leves és körettésztákat, és azt szeretném itt főleg a beregszászi járási üzletekbe értékesíteni. Egyre többen keresnek meg a tojással kapcsolatosan is, tehát lehetséges, hogyha így haladok, és hogyha megéri, mert ugye mindent ki kell számolni, hogy megéri vagy nem éri meg. Ugye most zajlanak a felmérések, a költségek, számolgatok én is, figyelem, próbálom kitapasztalni, hogy mivel tudom a tápot kiváltani, hogy tudom a tápot kiváltani, honnan tudom beszerezni a megfelelő dolgokat, amivel ugye ellátom a fűrjeket.
És aztán, hogyha a számok jót mutatnak, akkor mehetünk tovább. Tehát itt tartok 2024. október 19-én. Ha tetszett a videóm, akkor iratkozz fel, vagy gyere el, látogass meg, vásárolj tőlem nyulat, vagy akár fűrjet, mert már fűrjet is adtam el. Itt be tudod azonosítani, könnyen megtalálsz, ugye. Nézzétek, még a mezőn még lovat is lehet látni, ami sok helyen már ritkaságnak számolódik, ott egy tehén, itt pedig egy gyönyörű szép ló. Itt az oszlop mögött megpróbálok egy kicsit ráközelíteni. Hát sajnos nem engedi a videó, bocsássatok meg. Jó, hát minden esetre köszönöm a figyelmeteket, ha van kérdés, írjátok meg kommentben, és nagyon szívesen válaszolok rá. Sziasztok, szép napot nektek!